és mindenki tökéletesen megtalálta a társát, barátját, szóval én mindenképpen ajánlom, hogyha van lehetőségetek, akkor éljetek a gólyatáborral. Sziasztok, Vera vagyok, és a következőkben arról fogok beszélni, hogy mi volt az én utam a KPVK-ra. Ha kíváncsiak vagytok, hogyan jutottam el az egyetemre, akkor tartsatok velem, és iratkozzatok fel a csatornánkra. Az én utam elég kanyargós volt igazából, mert eredetileg zeneművészeti szakközépiskolába szerettem volna menni, viszont később úgy döntöttem, hogy előbb szeretnék diplomához jutni, és minél előbb szeretnék a szakmámban dolgozni, viszont mindenképpen szerettem volna olyan szakmát választani, amivel a zenei tudásomat tudom kamatoztatni, illetve olyat, amiben másoknak tudok segíteni. Ekkor jött az ötletem, hogy elmegyek óvodapedagógus szakra, viszont valamiért nem voltam nyugodt, és hát mondom, akkor most mire menjek, mert még bejött közbe a tanító, illetve a csecsemő és kisgyermeknevelő szaknak a gondolata is, de valamiért nem voltam nyugodt, és egyszer csak görgettem így a Facebookot, és megláttam, hogy lesz nyílt nap Pécsen a KPVK-nak. Meglepődtem, mivel azt tudni kell, hogy eredetileg Szexárdon van a karnak a képzési központja, és hát nagy meglepetés volt ez számomra, és mindenképpen el szerettem volna jönni, amit így utólag jól is tettem, ugyanis volt egy ilyen pályaválasztási tanácsadás, amire nyilván elsőre fel is iratkoztam, és egy nagyon jó módszerrel, amit az egyik cikkemben le is írtam, úgyhogy ezt majd a videó alatt linkben megtaláljátok. Ez a módszer ez nagyon sokat segített, ugyanis mikor kijöttem, akkor már tudtam, hogy tanító leszek, szeretnék lenni. Még a sorrendemet is módosítottam, annyira nagy hatással volt rám, és beadtam a jelentkezésemet, viszont több tényező is közbejött. Az egyik ilyen, hogy nyelvvizsgát kell szerezni, mivel akkor még úgy volt, hogy a felvételihez kell nyelvvizsga. El is mentem szeptemberben, 2019. szeptemberében, így pontosítva, és sikerült elsőre az írásbeli, majd egy hónap múlva a szóbeli is. Viszont még itt sem ért véget a sztori, hiszen emelszintű érettségi vizsga is kellett a felsőoktatásba, és hát miből menjek? Először nyilván angolra gondoltam, viszont később magyarra változtattam, amiről készült is egy interjú Varga Grétával, úgyhogy annak a linkjét is megtalálhatjátok majd a videóban. Hát így utólag jól is döntöttem amúgy, hogy magyarra mentem, mert az osztálytársaim, akik angol emelt szintű érettségi vizsgát tettek, és nyelvvizsgával is rendelkeztek, nekik a nyelvvizsgának a többletpontja nem számított be. Így nagyon boldog voltam, hogy végül ezt a döntést hoztam. És hát innentől már miután sikeresen túl voltam az érettségin, már nem kellett több, mint hogy várjam a felvételiről az SMS-t, vagy kinek az e-mail, bármi. Elképzelhetitek, hogy milyen boldog voltam, mikor jött az e-mail, hogy felvételt nyert a PTE KPVK tanító BA képzésre. Nagy volt az öröm, és pont dolgoztam. Főnökömékkel ugráltunk örömünkben, és hát innentől már csak az kellett, hogy várjam a szeptembert. Szívesen mentem volna gólyatáborba is, viszont pont a miénk elmaradt, amit így utólag sajnálok is, de annyira nem lehetett érezni így a csoporttársak között ezt a hiányt, mert mindenki egyenlően indult, és mindenki tökéletesen megtalálta a társát, barátját, szóval én mindenképpen ajánlom, hogyha van lehetőségetek, akkor éljetek a gólyatáborral, de akkor se aggódjatok, ha esetleg nektek sem lesz lehetőségetek erre, mert a mi évfolyamunkból tanulva ez sem lesz hátrány, hiszen ugyanolyan barátságokat tudtok szőni, mint ahogy mi szőttünk. Nagyon várom már azt, hogy veletek is találkozhassak szeptemberben, ugyanis én azt tudom tanácsolni nektek, hogyha úgy érzitek, hogy valamelyik szak a sorrendetekben mégis a szívetekhez közel áll, akkor én azt tudom tanácsolni, hogy hallgassatok arra, és fordítsátok meg a sorrendet. És én azt kívánom, hogy találkozzunk szeptemberben Pécsen és Szexárdon is. Nos, ennyi lett volna az én utam a KPVK-ra, köszönöm, hogy megnéztétek, és tartsatok velünk máskor is. Sziasztok!